Ezek az angolok. Furcsaságok, érdekességek a Szigetországban címmel folytatódott a Mogyorósi János Városi Könyvtár világjáró gyulaiak elnevezésű programsorozata. Az utazó vendég ezúttal Radnóti Edit volt, aki a Szigetországban töltött 5 év tapasztalatait gyűjtötte össze és hozta el a gyulai érdeklődők számára. Az előadó többek között az ottani téli öltözködést tartja a legfurcsábbnak. Ahogy a gyerekeket mennyire nem öltöztetik. Tehát, hogy a 2-3-4-5 fokban is pici pár hónapos babák is ott vannak, egyszár rugdalózóba, sapka, sál, bármi nélkül. Tehát ugye nálunk megszoktuk, hogy öltöztetik. Vagy amikor az üzletbe, ugye én megyek, alig tudom, na, bugyolálom be magam, elnézést. Bugyolálom be magam, mert annyira fázom, és ők meg megjelennek egy kis szandálba, vagy úgy be a kis tanga papucsba, a lábúj közti papucsba, meg rövid nadrágba. Tehát ez azért engem mindig sokkol. Ugye a másik érdekesség a rossz oldalon való vezetés, és én 5 éve vezetek odakint, de hát most már ezt is megszoktam, úgyhogy hozzá lehet mindenhez szokni, de én úgy gondolom, hogy egy itt élő, Magyarországon élő embernek azért mindez nagyon érdekes lesz. Radnóti Edit az eseményen elmondta azt is, hogyan lehet alkalmazkodni a magyarok számára egyáltalán nem megszokott élethelyzetekhez, vagy ahhoz, hogy zeller vagy fűszerpaprika nélkül kell az ételeket elkészíteni. Igazából az étkezés az, ami mindig az otthoni, tehát pontosabban az itthoni ízeket keresem. Tehát kerestem ugye a tejföld, kerestem volna a petrezselyem gyökeret, a túrót, és azért ugye ezekből nehézkes megtalálni a megfelelőt, és nyilván tehát használnám az itthon megszokott dolgokat, és amikor szétnézek a konyhába, hogy úristen, hát most akkor mit használjak, meg mi mire való? Sokszor náluk ugye más élelmiszerek vannak, más zöldségfélék vannak. Sokszor azt se tudom, hogy akkor most mit és miből, de aztán megtalálom a recepteket, úgyhogy ezzel sincs igazából probléma. Elhangzott. Más szemmel látja Angliát az, aki turistaként látogat oda, és másképp az, aki több éve a Szigetország lakója.